harci helikopter fedélzetén Makai Sándor őrnagyúr és Simon Péter őrnagyúr helyezkedik el. Mind a ketten már nagy múlttal rendelkező oktatók, berepülő pilóták. Gyakorlatilag ők azok az emberek, ők is, akik Afganisztánban az afgán haderőnek a pilótáit oktatták, azaz az afgán mentorálásban részt vettek. Ez egy olyan feladatrendszer, amely nem csak a harci helikopter oktatói, hanem a szállítóhelikopter oktatói állományokra is hárul. Gyakorlatilag mindkét típusnál az oktatóink, illetve a repülőműszaki állományunk, jóképességi repülőműszaki állományunk Afganisztánban az afgán haderő, légierő haderőnek a pilótáit, illetve repülőműszaki állományát oktatja a helikopter vezetésére és üzemeltetésére. Láthatják azt, amiről beszéltem, ezt a 15 tonna másodpercenként. Ez a helikopter borzasztó szerteágazó képességekkel rendelkezik. Azon túl, amiről már eddig beszéltem, tehát a tűztámogatási feladatkörök, mind a szárazföldi haderőnek, mind pedig a helikopterek irányába, azon túl az egyedi kialakításának köszönhetően teherszállításra is képes. De még mielőtt a teherszállításról beszélnék, engedjék meg, hogy egy pár szót szóljak a fegyverzet technikájáról. Fegyverzeti képességeit tekintve irányított, nem irányított rakétákkal van ellátva, illetve fedélzeti géppuskával, gépágyúval van felszerelve. Ez azt jelenti, hogy irányított rakétáival a páncélozott célokat képes pusztítani, a nem irányított rakétáival lőerő, illetve az enyhé páncélozott pusztítani, gépágyúval pedig kifejezetten az ilyen erőerőt kialakítva, beépítve a fedélzetre. 1470 lövés per perc a tűzgyorsasága például a gépágyújának. Ezen a helikopteren például 30 mm-es gépágyú van a törzs jobb oldalán elhelyezve, ami gyakorlatilag olyan tűzerővel rendelkezik, hogy egy meghatározott lövésszám után gyakorlatilag a helikopter törzs szerkezetét károsítani képes. De hát a hatás-ellenhatás törvényének megfelelően ez nem csak a helikopternek, hanem az élőerőnek is óriási kárt tud okozni. A Magyar Honvédségen belül és így a NATO szövetségen belül is rendelkezik ez a helikopter egy olyan képességgel, ami egyedülállónak nevezhető. Ez az úgynevezett vegyi sugár felderítő képesség. De a helikopter hermetikus kabinnal rendelkezik, azaz lehetővé teszi számára, hogy berepüljön vegyileg vagy biológiai szennyezett területekre. A helikopter berepül és a helikopter szárnya alá függesztett konténerrel képes mérni a sugárzásnak a szintjét, és a sugárzás szintjét online képes közvetíteni a Földön lévő mérőállomásoknak, mérőeszközöknek. Ez a képesség egy magyar fejlesztés, és gyakorlatilag egyedülállónak tekinthető a NATO, nem csak Magyarországon, hanem a NATO belül is. És ez kifejezetten abból adódik, hogy hermetizált kabinnal rendelkezik ez a helikopter. A helikopter szállító képességére visszakanyarodva egy pillanatra. Mint mondtam, szerteágazó ez a képességcsomag, amivel ez a helikopter bír. A harci helikopternek nevében van az, hogy mi a dolga. Az a dolga, hogy harcoljon. Hogyha azt látjuk, hogy tehertere van ennek a helikopternek, akkor összevoltjuk a szemöldökünknek, hogy vajon miért szükséges ez. Az afganisztáni háború tapasztalatait tekintve még az akkori szovjet mérnökök kértek át arra a hadviselési módszerre, amelynek kapcsán kis alegységekkel próbáltak meg küzdeni az afgán erők ellen. Ezek a mostanában megnevezett és a helyőrségben is települő különleges műveleti katonák voltak. Csak úgy nem különleges műveleti katonáknak hívták. A hadhelikopternek a tehertere lehetőséget biztosít 6 fő különleges műveleti katonának a szállítására, illetve
A helikopter tőr szerkezetére felépített külső teherfelfüggesztő rendszere pedig biztosítja 2 tonna tehernek a szállítását. De ez a külső felfüggesztő keret, ez sok minden másra is lehetőséget biztosít. Ilyen például, ha már megint ilyen hogy emeljek katasztrófavédelmi feladatok. Tűzoltási feladatok kapcsán a helikopter alsó külső teherfelfüggesztő szerkezetére lehet függeszteni egy úgynevezett Bambi Bucket nevezetű vizes ballot, amivel 2 tonna vizet lehet emelni, illetve azzal majd utána tüzet oltani. És nem történt ez másként a Bugatti tüzeknél sem, amikor mind a szállító, mind a harci helikopterénk alkalmazásra kerültek. És ezzel a Mi-24-es harci helikopter egyéni bemutatója véget ért.